Új az. Rá kell nézem nekem is Twitch-en. Na végre legalább kinagyíthatom teljes képernyőben a Genshint. Na, megváltás. Baszki, így nagy. Az Várjál. előző 20 perchez képest ez megváltás. Várjál, nagy a cucli. Pillanat. Áú. A nyeldat. Segítség. Ehe. Várja. Megoldjuk. Feljebb. Mégse. Lejjebb. Tökéletes. Ugye? Az. Na. Ó, nagyon jó, Most mire amúgy jobb, de... hallatszik a streambe. Most amúgy jobb, de még mindig akad, ami átjön. Pufferelés nincs. Rip. Ezen kívül más nem tudom, tudok tenni, mert most a játék se laggol, szóval... Még mindig diavetítés van streambe? Nem tudom. Várj, mindjárt megnézem. Köszi. Nem lehet? Nekem most nem laggol. Várja. Nekem is olyan lassú a Twitch, hogy nem igaz. Nézzük. Jó van az. Na, most jó. Na, hát... Várjál. Most jó. Most nálam Most jó. jó. Aha. Akkor jó. Akkor már megnézem a sajátomat is. Ah. Hogy működik-e a dolog? Spotify reklámszám előtt meg kellett hagyni amúgy. Ez kötelező. Jó van, szevasztok srácok, akkor egy kis Genshin Live, itt van velem Milán is. Most már működik minden. Miau, úgy bizony. Csíp! Na. Majd asok. Na, jó van, akkor te is kajálsz, jó van. Genshin-es kajáló stream. Na. Lesz kitrédelni akkor ezek szerint. Na, azt mondja, hogy. Akkor bemegyek Kudához. Miau. Fizikálral akarom. Jaj, te... Oh boy, let's go. De rég voltál már bent nálam, he. Fú, nem tudom, utoljára mikor Luminnal szórakoztam? Talán. A Geodaddy. Az mindjárt elő is veszem, várjál. De azért... Gyújtsál fel azért, köszi. Így fájdalmas lesz. Én támadom. Szeretjük a fáj, nem? Hát, attól függ milyen formában, de igen. Amúgy nagyon jók voltunk, hogy mind a ketten pyrós karakterekkel vagyunk többnyire. Megoldjuk. Tökéletes. Na, meg is van. Várjál. Hozok más karaktereket. Nekem is kéne. Tudod mit? Hozzuk a kedvenc felállást. Tényleg én mit hozzak? Várjál. Hozom a kis drága cselédemet. Én... Visszadtam rá az arkit, vissza. Rég játszottam Ittóval, kérem. Ittóhoz rakunk egy zsongút. Ittó remek kapus. Most akkor mind a négyen Geo leszünk, az jó? Geo team. Na menjünk. Hol van? Arra? Arra. Stardew-vel én is gondolkodtam egyszer streamben. Oh boy. És amúgy mit tud az, hogy 4 Geo van egy csapatban? Hát... Nem tudom, te itt tudod mennyire van kiépítve, de csúnya dolgokat tud. Oh yeah. Szóval itt nagyjából ki van, bár most nem tudom, hogy rajta van az artefakt, ami... Nem tudom, láttad, de Junji 21 000 csapott, úgyhogy... Aha. Figyelj, aha. Na most figyelj. Na jó van. Noel. Na. Legszejjé, oké. És csak oda. Hopp. Hát a bocim az meg egy szia. Azt most hogy szedjük le onnan? Várjál. Felmászunk. Mázliban még nem jár az úton. Oké. Mindig van. Ennyi. Hol a kövi? Azt kérem szépen ott a Downwine-elénél. Jaj, ez Spotify reklám, én meg észre sem veszem. Na. Ehe. Ez már egy. Amíg visszatölte a Spotify, addig egy évet kérek, köszönöm. Szeretjük a Spotify-t, az a lényeg. Szeretjük, csak néha elég van. Elég belőle. No, welcome meg. Szervusz! Szervusz, Aki! Megkérdezem újra, mi a helyzet, hogy vagy, hogy telt a napod?
Most már nem animált ész, most már sokkal jobb minden, tökéletes. Oly! Mondjad, kedves Zalán, most nekem akadozik a Genshin. Ja, azért ne váltok a karaktert, oké. Hát néztem, mondom megint mi van. Jó, megvan, csak átbaszott a Genshin. Amúgy most, hogy kamerát nem fogok kapcsolni hidrotálásnál, úgy oldom meg, hogy leszedem a mikrofonfiltereket, hogy halljátok, úgyhogy... Úgy jó. Unalmasan és stresszesen. Jövő héten vizsga, én meg 10 perc tanulás után bealszok. Ez ilyen átlagos dolog, tudod? Ez ilyen átlagos, igen. Sok sikert ki. Van egy sejtés, amúgy az a spagetti már rég megromlott, amit éppen eszek, na mindegy. Nem baj, de azért megeszem. Izénél vagyunk. Fent, Mondstad. Igen, mert nekem meg itt írja. Az bagos. Vagyis csak beszélek az NPC-vel és kész. Ha már itt vagyunk, benézek Barbie drágámhoz. Ja, mi? Ja, mi? Nem spoiler a fanfictionemhöz, nem. Ja, mi? Két nappal a vizsga után, terítéző, utána 2 japán, egy matek és egy pénzügy dolga. Úristen, hogy van bírod japán, ezt? de jó. Hol az iskola? Megyek. Nem már! Cannot submit item in cope. No way. Már. Hát akkor várja. Szeressük az év végét. Ki vagyok dobva. Hihetetlen. Vagy magadtól. Mindjárt visszajössz pillanat, egy évet kérek. Ó, ez az. Szakítasz, aztán már vissza is hívsz. Hey. Hát igen. Még ezt Shadow. Várjak, egyet meg kell csinálni. Csúnyadadok. Hát. Egyenesen sértő. Hát igen. Várjak. Aljas hazugság. Ennyi. Ha mindjárt hívom. Betelego essero mane contit. Hát igen. Itt lesznek problémák. Na jöhetsz vissza már. Na? Jó van. Most az egyszer elfogadom. Felveszlek, vagy kicsit lejjebb veszem a hangerődet, mert ugye a pirosba van ott az asztali audio, na minden. Hibátlan. Na addig, így. Várjál. Így. Ja, 200-on vagy, baszki tényleg? Ja. Na. 178, ez tökéletes. Oh, hello Songli. Songli magasabb, mint Diluc. Ezt lépcsőn állunk, nézzük már meg síktelepen. Azért álltam mellé, pont az arra fokra. Igen. Magasabb. Egy centivel talán. Én tanulás helyett meg Genshin ezek, kiránozok a streamet, nézek egy időben, multitasking level Áki. Taníts meg, köszi. Miért vett el a játék Shao-ot meg izét? Na mindegy, szeretjük. Oh yes. Hát vele már nem vagyok magas. Mondjuk innen. Hey, anyám, amúgy meg kéne nézni mi van a mailben, mert nekem ott jelez valamit. Úristen! Lehetne már. 400 primo! Hogy micsoda? 400 primo a mailben. Hol van? Kaja? Aha. Ja persze, mert szerda van. Szeretjük. Igen, minden szerdán 400 primo. Oh yes, én most ezt nem fogom elkölteni, mert meg kijött a kedves Ajaka drágám, és most már nem. Megvan Ajaka? Aha, kijött. Na. És figyeld, a standardbe is nyitottam még párat. Igen? Mi jött? Csicsi! Csicsi! Csicsi. Az első csicsim. Hát figyelj, majd oda megy hozzá egy... Milano Nissan! Coconut milk. Aha. Szia ki? Mi az Áki? 20... Mi az a pont? Szerintem meg fog ölni valamiért. Ajaj. Mindjárt meg vagyok AR58 és ez fáj. Hívjam Hootout? Amúgy. Ja, nekem oda kéne menni a izéhez. Elmondom neked, 20.407 primo. Aha. Alakulunk. Már csak 7000 és megvan a 190 is. Jézusom. Hogy vagy ennyire türelmes? Olyan mondjuk most én sem fogok. Úgy, hogy más játékkal játszok általában. 6 XP kell. 6 XP kell Akinek, hogy meglegyen AR58. Hát nyisd ki egy ládát, vagy nem. Ja, hogy ő is Genshinezik? Aha. Nice. Fogadjuk, nem tudom átvenni a déli cuccokat. Nem, az biztos, hogy nem. Nem lehet. Fasza. Amúgy nem értem mi, hogy jó, tehát ez mi ez a hülyeség. Ó, event.
Ja, ez a régi event. Ó, kiadtam egy csomót. Na, ja. 6000, ja, kellett lehagyta. Úgy. Úgy. Anyád. Így, na. Mi kell? Ugyanez. Rendben. Let's go. Megnézzem már, amit lehet csinálni. Addig leeventezem az eventet. Azaz okay. Igen. Azt jól megmondtam amúgy. Hát na, eventezd le. Ó, Monának tudnám fejleszteni. Hello? Jaj, de jó, nekem is kéne Mona. Jaj, Monának 10-es lesz az ultia? Nagyon jó. Helyes. Anyád, jaj. Oké, megvan. De DPS Monára építettél? Nekem nincs Monám. Ja. Sajnos. Ja, 6000. Ja, akkor siket vagyok, bocsi. Hát nem mindegy. Hát nem. És mennyi primóm van? 528. Aha. Na, tessék Mona, fullos az ultid. Megkapta a koronát. Meg jó, hogy van 5.730.000 fejleszteni. Aha. Szervusz Bati. Mi a helyzet? Hogy telt a napod, mesélj valamit? Rezin, mire költsük el a rezint? Én is most azt nézem, mire kéne, de ez a szerda szar, ilyenkor semmit nem lehet szinte farmolni. És úgyse fog jönni a Wishből, most kaptam Wolf Gravestone-t. Aha! Aha! Adj már nekem is kérlek. Mennyire vagy oda, hogy szenvedjünk? Hát mondjuk igazából csak egy izém van Rozáriára. Hát akkor... Jaj, pörög a chat pillanat. Szervusz oda, Matyi. Hogy telt a napod? Mi a helyzet? Mesélj valamit. Semmi, sok suli volt most, doméneztem és farmoltam közelre. Új. Talentekkel ének Ajakára, nézzük, ma tudok farmolni? Ajakának melyikkel? Nem. Guide to Elegance. Jaj, az ma nincs. Az ma nincs. Akkor ma mit csinálunk? Ez sincs. Ma kajak semmi sincs. Fissülnek lehet. Fissülnek? Nem tudom. Rozáriának meg fissülnek, ugyanaz kell. Nem akarsz dilukot? Én szeretem dilukot. Várj egy kicsit. Bánd meg. Na. Anyám. Micsoda? Ha véletlen kijönne már, pedig kifog, akkor egyből 90-re mehet. Az a baj, még csak 4500 primo. Csak. Aha. Csak. Én is szeretlek. Nem baj, örülök az 528 primo volna. Hát ez teljesen jó, nem értem mi a probléma. Raiden. Nézzük neki, mikor lehet. Ma. De neki... Várjál már. Ó, boly, ma koronázzuk Raiden ultiját. Hoho. Na. Lehet rá farmolni? Lehet, viszont meg is van ami kell, csak belefaszoltam és craftolnom kéne pár ilyen... Mi ez? Famed Hangardot. Abszolút hibátlan. Én aki a frissítésnek 90 plusz Wish-nél indult, aha. De türelmesek vagytok, bassza meg. Na akkor... Raiden! Akkor vezess. Megvan! 10-es. Raiden sugó. És ezt úgy, hogy körülbelül 13 napja nem költöttél el semmennyit. Aha. Nekem is ezt kéne szerintem. Oh, Flo! Úristen! Megcsippelt minket. Szia! Chip! Hello, Flo! Az Jeep. Flo már Jeepnek mondja. Ja, Jeep. Szervusz, Flo. Jeep. Flo, mondd csak, nincs kedved voice-ba jönni Auréliával? Itt vagyunk a Szerómon. Elvileg te bent vagy a Szerómon és elvileg Discord modi is vagy. Igen. Aurélia nincs ebben. Várjál már. Discord self-promo, hello. Igen, Discord self-promo, most megyünk és meginvitáljuk Auréliát a Discord serverre. Ennyi.
Mindjárt megyünk, srácok, csak ezt elintézzük. Pillanat, csak közben multitasking az nekem úgy nulla. Na, jó az. Mi kell? Most még nem tudok még egyszer... Mi? Várjál. Neked van 19.670 primod? Lehet is 19 fétel. Mondom, nagyon türelmesek vagytok, és meg lett az eredménye C1 ajató, Venti és Ajaka. Oké. Jöjjetek még, igen, köszönöm. Most még nem tudsz még egyszer mit, hova, mire? A Discord szeromra. Várjál. Tényleg minden látod az új drip marketinget? No. Mire jöjjünk, vagy mi van? Majd hogyha tudtok jönni voice-ba, akkor mindjárt megmutatom, küldök egy screenshotot itten Discordon. Milán és a szervezettség. Igen. Hát na. Nem direkt inaktív a szerverem. Mi történik itt? Jó, azért nem mondom, nekem is haldoklik a gépem, na mindegy. Szóval, Heizónak megvan a hivatalos bemutatása. Ó, pog. Megvan, kire farmolunk. De most 4 csillagos vagy 5 csillagos lesz? 4 csillag. 4, nem baj, akkor is kinyissuk. Napi küldik chestek-e mentek? Remélem berakják Shinobu mellé, azt akkor kiszedem mindkettőt. Szóval te most mit csinálunk neked? Hát neked mi kell? Nekem füsűre kéne talent. Meg rossz. Elsőnek egy izét toljunk le. Mi ez? Signora. Jó. Beküldted a szerverre? Ránézek gyorsan. Oh boy. Ja, hát ezt láttam már. Oh nem, oh boy. Nem tetszik kinézete. Ja, tök vele. Még egy oh boy, úgy érzem, szülinapom van. Ehe. Remélem Jelan és Cookie egy bannerán lesz, nagyon szeretném úgy. Ehe. Ahogy tök vicces, Cookie. Szia Aurelia! Hello! Akkor ne halljon el a segged. Köszi. Akkor nem is hozok zsonglit, várjál. Oh boy. Te ott hozol? Hozok. Akkor így jó lesz. Ne támad meg, hogy fölrökjem az órát ganyura. Oké. Én a 2.7-et teljesen kihagyom nyitás terén. Wow, türelmes emberek vagytok, irigyellek titeket, szóval... Na, kész vagyok. Oké. Jaj, bántanak. Csak mégsem. Nekem csak a Fisher skin kell a következő verzióban. Hogy micsoda lesz bizony. Fisher skin? Lesz bizony. Ugyanúgy, mint ahogy Barbie skinjét kaptuk meg az új szigettel. Na jó van. Szétadom. Meghalok. Amúgy nem is kell most... Dehogy halsz. Én így is bántom, én megégem, vagy megfájrozom. Mirában meg lett végre egy jó pályos, és akkor másfél éven betelt egy jó rétre rendelkező küldemisszettet szeretnék. Oh boy. Let's go. Felszerelni ilyen izé dolog cuccokat. Meg ha a leakik igazok, akkor kiszedek még egy shout. Na jó van. Én bántalmazom Signorát. Ajaj. Ez nem szeret minket. Ho. Kaptam egy tockot. Megesik, figyel. Ameddig healerünk van, addig túléljük. Most már, hogy a fejlesztett a 95%-a megvannak az Zuhára, meg kéne ő is. Hát igen. Nem árt. Elszök? Itt van. Most már nem. Szépen előjöttem most. Ugye néni. Haldoklok. Nem halsz.
Annyira hangos most a zene, hogy elnyom téged a francba. Arra. Ajjaj. Na hol vagy már? Akar megállni, szóval jól van, Ajjaj. Megint el? Hát ez egy köcsög amúgy. Hol vagy? Mögöttünk. Az igen, azért rám dobott meg egy pár meteort. Megesik. Így ajándékképpen. Ó, bóbilec. Már van 9. Nem tudom, kérdeztem, mert mi a helyzet, Aurélia, hogy telt a napod? Fél évet farmoltál azért a sisakért, Flow? Az komoly. Neked 14 bóv és 17 dárdabilet, Jézusom. Azt a lakörmenes mindenit. Következő teendő. Na neked. Na nekem akkor Rozáriának kell szedni ízét, meg Fisülnek. Tudod, most tett be az a... mi az? A Cyrus Dungeon. Mit utálok. A Cecilia Garden? Azt hiszem az. Ja nem, az ami ott van. Ja, és látod, hova teleportáltam. Másfél, bocsi. Előkapom Diluke-ot. Diluke. Én akkor nem tudom. Kihozzam... Rárakok jó dolgokat Diluke-ra én is. Kihozzam az 50k Chambert? Hozzad, én akkor hozok Diluke-ot. Hozzak egy Benettet. Mellé meg Amber. Benett az jó lesz, az még engem is tud szupportálni. Összerakom a drágaságomat. Valami jó cuccokat. És még ezen nagyon jó, mert 3,5% crit rate, felül crit damage-es sisakot cseréltem 10,9% crit rate felül 10 damage-el. Wow! Nekem is van egy ilyen sisakom, csak nem cryo-ba. Na most itt állígatunk a mindenek között. Na, így jó lesz. Pillanat, csak állítgatok mindent. Most itt semmi set bónuszom nincsen. Eléggé... Minek az? Nem szari. kell. Megoldjuk. Egész jó, de még mindig nem jó annyira. Pyro damage bonus goblet vagy attack százalékos? Pyro damage. Nyilván Pyro damage. Akkor nem lesz set bónuszom, 4 szetes. Mindegy, jó lesz az így. Oké. Figyelj, kipróbálhatod, csak maximum nem csapzel semmit. Megesik. Valamit valamiért. Igen. Na várjál akkor, pillanat. Melyik is kell neked akkor? Az a... mi a franc? Ez gondolom a legteteje. Mindjárt van. Igen, hát most csak azt lehet ma farmolni, szóval... Várjál, hozok egy Diluke-ot. Igen, meg kell tanulnom a neveiket. Meg akkor egy... Na várjál. Törjünk. Nem tudom. Hozok egy... zsongli helyet, kit hozzak? Valaki olyat, akivel tud sebezni Cyrus-ra. Jól. Hát figyeld. Kazua? Ha nincsenek pajzsaik, akkor tök jó. Hát figyelj, felül nem próbálják, majd Benette alá gyújtok, az jó lesz. Tökéletes. Na ready? Ready. Ja? Jó. Kokusztej, kokszej, bazdeg. Kokszej. Kokszej. Kedda is a japán, ugye? Hát. Tényleg Diluke-ot is kéne már koronáznom 3-mal. Egyen már megvan, de az még nem a legjobb. De már csak Ambernek a normál atakját kell koronázzam.
Viszont most már vizsga után tényleg fogok streamelni. Nagyon helyes, tessék. Tessék, ott az 50k. Oh boy. Nézzük, az mennyi lesz. 37k. Jó az. 21k. 20k. Annyira nem is szar a videókat. De azért lehet belőle jó dolgokat kihozni. Ez mi lesz? Hát... Hova? Tudod? Aztán, hogy mennyit, az... 17k. 18k. Aranyos, hogy te ütöd őt, de engem támad. Azért fizikában mellé még ütötte 12k-t, jó van ez. Szeretem dilokat. Jéj, baszki, azt nem kellett volna. Nem kellett volna átmenned? Igen. Na mindegy. Jó az. Legalább morát nyertem vele. Ennyi. Menjünk tovább akkor? Aha, nekem mind a 4 kell. Pillanat. Tarzi. Tarzi. Ja tényleg, Áki, te 2 hónapra vagy feliratkozva. Úristen. Szóval... Wow. Néztem is, hogy már több mint 1 hónapja szuboltál fel, és így realizáltam, hogy egyébként ugye a nap, hetekbe szuboltál fel újra. És így, oh my god. Ó, pont elütötted mellőlem. El is baltáztam a lövést. Tartusz. Bántalmaznak. Miért mindig rám esik ez a szütyó? Nem tudom. Shit. Oh yes. Azaz... Nem sokáig már az shieldje. Kazuha. Kell. És már megint áll. Bazd meg. Megszokásból. Szólj rám, hogy ne vegyem át, légy szíves. Jó, szólok. Kell valakinek egyáltalán ilyen, aminek ez... Mindegy. Rozária megfűsül. Ha van. Van, de nem mindegy. Valakinek úgyis jó lesz, akkor most már elnyitom ezt a maradék 9. Azt hiszem nem is tudod újraindítani addig, amíg át nem veszed. Jól tudom. Na de kurva, ja. Szeretünk, hogy versz, ugye? Igen. Legjobb dolog, ugye? Nem baj, most már átveszem ezt a maradék 90 mi azzal az énnel, most nem fogsz szórakozni. Az igerénből jó feledobtad. Valakire biztos jó lesz. C6-os a Benetted? Aha. Akkor azért sebeztem Pyro-ba, jó van? Fizikálom. Ájjanyám! Megint rám fog esni, nem hiszem el. $35,000. Nem is rossz. Az nem én bőr volt? Nem tudom, valamelyikünk biztosan. Oh yes. Láttam már olyanokat is, hogy 200k
200k-kat damage-el Dilukkal valaki úgy ütésenként, szóval... Lehet olyat is. Hát csak nem C0-ám, mint az enyém például. Jogos. Na mindegy. Meg hát 5 csillagfegyver, ugye? Igen. Hát kéne nekem is Gravestone. Legyen. Egyedül izéből vagyok meg áldva 5 csillagossal. Mi az? Láncsával. De abból nagyon. Hát nekem minden nem is van, kivéve kivéve mi az Claymorom. Skyward Swordból van 2. Igaz, hogy senkire nem jó, de... semmi probléma nincs ezzel. Képzelt Flu egyébként, megszereztem Csicsit. Standardból. Nyugi, nem 50-50. Ezt legközelebb meglátogat egy 50-50-essel is. Jaj, de jó, köszönöm szépen neki. Mármint nem, mintha én ezt kívánnám neki. Félreértésre essék. Nem, vagy úgyis 55-en nem van, mert ugye kiesett a jaka. Nem baj az. Ha legközelebbi 55-et elvesztem, akkor légy szíves, egy monát kérek. Egyik haveromnak már C5-ös. Sőt, nem, Jézus. C6-os. Minden nyújtásnál monát kap. Szólok neki, hogy küldjön neked egyet. Most amúgy... Azt hogy csináljuk? Vagy mennyi... Vagy kondenzeted van, vagy rendes rezinet? Kondensz. Most És fogyott kell el. még? Nem, most fogyott el. Oké, akkor a maradékot pedig... nem tudom. Ha van 20 rezined, mondjuk akkor... Van 50 rezinem, szóval... Akkor mehetünk olyan pénzes izére akár. Ó, morára, let's go! Megyünk morára. Szervusz Kate! Látom Rick fiókjáról. Mi a helyzet, mesélj, hogy telt a napod, s mi egymás? Ja, tényleg ott a morás tudsz. Az előbb én is te is játszottál. Ó, yes. Tessék el inni a level 16-ot, hogy tudjál velünk játszani. Azaz. Mehetünk. Most miért vagyok? Ja, azért vagyok ott. Utóra visszarakjuk a szettjét, várjál. Vagyis vissza van rakva? Nézzük meg. Vissza hát. Itton nincsenek rajta tudsz. Jézusom, hát 2 artefakt hiányzik, jó, hogy nem sebzek vele, lófasz se. Én is már cserélek a karaktert. Hát várjál akkor. Úristen! Hát haló, mi ez a virág? Nekem mióta van ilyen virágom? 27% crit damage van benne, haló. Jó, Rishinel vagyok, majd elérjük, aztán let's go. Fight. Milán, akarod látni a 33%-os virágomat? Crit damage-e? Akarom én azt látni. Na. Hiányoltam már a Spotify reklámot és beadta, köszönöm. Bármilyen jó virág, amit itt újra illik. Ez pont nem az. Nem olyan rossz, viszont def az több kéne vele. Hát figyelj most, melyiket vigyük most? Ebben mondjuk több. Na várjál. Kalkulálások vannak itten. Ez meg HP is, nem jó. Defeset kérek, köszönöm. Defes. Úra. Azon kívül, ami most van rajta. Úgy látszik, hogy most jó marad ez. Defes goblet. Geodamage-es nincsen esetleg? De, van. Mondjuk atakos se lenne rossz. Nézzük meg el, hogy mennyi a addig én feltöltöm Luminnak a cuccait. Oké. Ó, kaptam egy tockos.
várjál, nézzük rá most a statjaira. Két de 4-es kéne neki. Valami gyengíti a statjai? Miért? Nem sem ezek azok. Songi leszívja. Jaj, anyám. Ehe. Kevés kritrét bele. Nem baj, eszünk kritrétes kaját, úgyis van egy csomó. Így már sokkal szebbek egyébként a statjai. Azért csak kitolta azt a 20-kát. Jaj. Van neked amúgy goród? Nekem nincs. Nekem sincs. Én nem nyitottam egyáltalán az izén, az ittó banneren. Nem baj. Megnézzük így, hogy mit tud az ittóm. Nagy goró cosplayes basszus, az nincsen goró. Hát na, ez mennyi lesz? Nem is sebeztem vele semmit, bazd meg. 14 000, 15 000, 22 000. 22 000 lumin. Lefagyok! Azaz zsúl. Bitrátám is lefagy, köszönöm. 16 000 úgy alapban. Jó az. Megoldjuk kicsit, lefagyasztjuk őket másképpen. Megadom ezt a Szedd már lenne. Dead. Akkor a következő az merre van? Merre? Arra. Ja, tényleg fel. Visszafelé. Let's go. Itt egy csomó loot, ezeket meg fel se szedtük. Vagyis én fel se szedtem. Gondolom itt töltél pár dolgokat. Aha. Ja jó, akkor azért. Jézusom, mennyit dolog van itt. Na jövök már. Itt van lent. Vi. $48 000, ez amúgy hamar megvolt. Ez ilyen rövid volt. Ja, furcsáltam én is. Kellenének már vadonatúj bosszok, de olyanok, akik folyamatosan jönnek, az erősebbek már. Ezek a hilicsörlök már... Hát én csak kurványáznám őket, szóval nem tudom mennyire lenne jó. Menjünk tovább, egy fel kéne mászni, várjál már. Az milyen furán fölfele állt Luminnak a szoknyája. Hirtelen? Nem, mint a bánnánk, de... Ja? Ki mondta ezt? Szimp. Nem értem, miről beszélsz. Én egyáltalán nem. Már megint. Azaz. Már megint. Ha tényleg hiszel ebben a hülyeségben, akkor legszívesebben megöled. Ez igaz? Tényleg egy szint vagyok. De nem érdekel. Ja, mi? Jaj, baszki. Ó, már megint ez? Szedjük már a pajzsát gyorsan. Próbálom, várjál. A Geo nem szedi. Hát nem annyira. Ezt ki kell majd klippelnem utólag. Ja. Ez igaz, tényleg ez szint vagyok. Az igen? Yes. Szép volt, Lumin. Beakadtam az izénbe. Let's go. Az igen? 44 000. És több rezi nem. Összekombózva Luminnak a izéjével. Szép volt. Valamit megnyomtam. Mit nyomtál?
Elbasztam egy Fragile Resint véletlenül, úgyhogy nem láttam. Haha. Gratulálok. Nem baj, akkor megyünk még tovább morázni. Várj, hol van? Ott fent. Látom. Szinkronozni kéne már, Shadow. Azaz. Most, hogy neked is megjött a mikrofonod, a te szerepeidet is felvehetjük felőlem amúgy. Csak valahogy ki kell találjak egy alternatívát a izére. A Movie Studio hiányára, ugye, mert nem tudom visszarakni. Hát DaVinci Resolve-ba tudok segíteni, hogyha kell. Jó, majd azt leszedjük, azt megcsináljuk azzal. Premiere Pro is fenn van már, csak... ez kicsit nehezebb. Nem tudom, mennyire tervezel még Genshin-ezni, hogy miután ezeket letoltuk, mert megcsinálnánk most, és akkor befejezném a streamet. Annyira nem terveztem már semmit, azért kérdezem. Igazából nem tudom. Most miért akadtam be? Nem tudom. Jézusom, kurva gyorsan megy. Na, mi lesz, Dön Shadow? Rezined van-e még, vagy bármi teendőd? Nem, rezinem az nincsen. Nekem még van egy, ugye 32, azaz azzal le tudjuk tudni, hogy hol a következő. Én ehhez süket vagyok. Mi kell következő? Morás? Aha. Várja. Mindig megyünk. Ó, ott van lent. Lent jó. a izébe. Kockán. Szóval tervezel valamit? Mert akkor elmehetnénk szinkronozni, amíg van időnk. Mert én ugye 8 után nem annyira tudok. Figyelj, megpróbálhatjuk. Jó. Az jó egyébként ittóban, hogy az a passzívja, hogy hogyha te éppen fát vágsz vele, akkor dupla annyi fát kapsz. Igen? Aha. Amúgy jó. Kivágsz, ugye 3-szor megütöd, akkor 6 esik ki. Aha. Most van izém 65 000 potcoinom. Azt igen. Csak... Te nem költöd el? Nem, mert gyűjtök. Mert akarom építeni Shogunnak a kastélyát. Meg az Inazumai részt teljesen. Úgyhogy azért gyűjtök. Csak majd még fát kell vágjak ezerre. Hát Hutahóval el leszünk emiatt. Nem fog felérni. De. Jaj, de jó, nekem megint Spotify reklám, köszönöm. Harmadik. Itt stream végére, harmadik. Let's go. Szóval, hogyha itt vagy amúgy. Itt vagyok, én már itt várom. Ja jó, pillanat csak. Spotify reklám. Na. Mehetünk. De tényleg ott vagy beolvatta a környezetbe. Így. Let's go. Jaj, már megint ez. Na most végre kikelt. Yay. Dead. Na akkor meg vagyunk. Ja, gyors vissza kell ugrani a világomba megcsinálni egy napit. Oké. Nekem csak át kell vennem a Catherine-nél. Várj, akkor visszalépek. Így. Na várjál. Így. Hol van a kalapja küldik? Megint az omába. És másszak le odáig? Várja. Átteszem ezt, addig keresek raidelni valakit, vagyis utána. Flow jött privátba. Ja, átküldte a izét. Normálisnak nevezhető krályós isakja ez. 10% crit rate, ez nem olyan rossz benne. Nekem is van egy olyan, csak éppen izébe, Crimsonban.
Ha itt vagy még fel, akkor meg tudom mutatni. Tényleg mennyi kövön? 4552, úristen. Ennyire nem craftolok. Mindegy. Halból pedig, meg mi hal, halból pedig. Mennyi volt? 352. Meg mindennel. Nézzünk streamereket. Kiket küldhetünk el? Na várjál, ezt újra. Kihez küldhetünk el titeket? Még mindig nem olyan normális. Na mindegy. Katzen? Talán. Vagy Bazsiból. Vicces lenne hozzád raidelni, aztán te is most zárod mindjárt. Igen, amúgy. Hát most fogom zárni, úgyhogy... Majd legközelebb. Majd este, amikor honkerazok, akkor jöhetsz. Hát... Krisz esetleg. Krisz streamel? Aha, raideljük Kriszt. Ó, akkor várjál. Hogy kell raidelni amúgy? Nem tudom, hogy kell. Van a chated. Igen. Oda beírsz egy perjelet. Várjál. A saját chatembe? Aha, saját chatedre. Per raid. Ugye szóköz. És beírod annak az embernek a nevét, akit akarsz raidelni. Aha. És így ennyi, és megvárod, amíg te tudod manuálisan elindítani a raidet. Szóval akkor hogy van? Per raid? Per raid. Szóköz, és beírod Krisznek a nevét, ugye. Krisz 0618. 0618. Elvileg. Szóval... Így. Elvileg. Hát... Szóval, és baszki pont most kezdte Yuzu a streamet, annyira. Aha. Na, mindegy. Na már mindegy. Lényegtelen. Lényegtelen. Na, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Hari! Na megvan. Most belemegyünk a játékba, igen. Dupla raid.